Márquesas-szigetek 44. példánk. A megalitikus kőépítménynek a francia Polinéziában található, vulkáni eredetű, zord és gyönyörű Márquesas-szigetek számos megalitikus kőépítménynek adnak otthont, amelyek a szigetek ősi kultúrájáról és fejlett társadalmáról tanúskodnak. Ezek az építmények, bár kevésbé ismertek, mint a Húsvét-szigeti Moaiká, épp olyan lenyűgözőek és rejtélyesek. A megalitikus építmények típusai. A Márquesas-szigeteken többféle megalitikus építményt találunk. Tiki-ká, ezek nagyméretű, emberi alakú kőszobrok, amelyek gyakran stilizált vonásokkal és kifejező arcokkal rendelkeznek. A Tiki-ká szent helyeken, például Maraeken, kőplatformok és lakóépületek közelében álltak, és úgy tartották, hogy isteneket, ősöket vagy fontos személyeket ábrázolnak, és védelmező, valamint termékenységet hozó erővel bírnak. A legismertebb Tiki-ká hiva Oa szigetén találhatók, ahol némelyikük a 2,5 métert is meghaladja. Maraeká, ezek rituális és vallási célokat szolgáló kőplatformok, amelyek a polinéz kultúrában széles körben elterjedtek. A Márquesas-szigeteki Maraeká jellemzően téglalap alakú, teraszos építmények, gondosan megmunkált kőtömbökből építve. Egyes Maraeká közepén faragott kőoltárok vagy állványok találhatók, amelyeken emberi vagy állati áldozatokat mutathattak be. A Maraeká a közösség szent helyei voltak, ahol vallási szertartásokat, ünnepeket és politikai gyűléseket tartottak. Teoká vagy Paepaeká ezek kőből épült lakóplatformok vagy házalapok, amelyek a mindennapi élethez kapcsolódtak. A Márquesas-szigeteki házaik általában fa oszlopokból és nádtetőből készültek, amelyeket ilyen kőalapokra építettek. A teóká nem csak a ház stabilitását biztosították, hanem a család társadalmi státuszát is jelezték. Minél nagyobb és gondosabban épített volt a teó, annál magasabb rangú volt a család. Határkövek és jelölőkövek kisebb, megmunkált kövek, amelyek a területi határokat vagy szent helyeket jelölték ki. Építési technikák és célok. A Márquesas-szigeteki megalitikus építmények építése figyelemre méltó technikai tudást és szervezőkészséget igényelt, különösen, ha figyelembe vesszük az akkori eszközök korlátozottságát. A hatalmas kőtömböket valószínűleg kézi erővel, kötelek és fakarok segítségével mozgatták és helyezték el. A kövek pontos faragásához kőeszközöket használtak. Ezeknek az építményeknek számos célja volt. Vallási és rituális célok. A Tiki-ká és Maraeká a vallási hiedelmek központjai voltak, ahol az emberek istenekkel és ősökkel kommunikáltak. Társadalmi és politikai funkciók. A Maraeká a közösségi élet és a politikai döntéshozatal helyszínei voltak. A teóká a társadalmi hierarchiát tükrözték. Védelmi célok. Egyes kőépítmények erődítményként is funkcionálhattak a törzsi háborúk idején. Emlékezés és történelem. Az építmények az ősökre és a fontos eseményekre való emlékezést szolgálták, erősítve a közösségi identitást. A Márquesas-szigetek megalitikus örökségének jelentősége. A Márquesas-szigeteki megalitikus építmények egy olyan kultúra bizonyítékai, amely gazdag művészeti, vallási és társadalmi hagyományokkal rendelkezett. Bár a kereszténység terjedésével sok ősi gyakorlat eltűnt,
és számos építmény elhagyatottá vált, a fennmaradt emlékek értékes betekintést nyújtanak a polinéz civilizáció mélységeibe. Az elmúlt évtizedekben egyre nagyobb hangsúlyt fektetnek ezen építmények megőrzésére és helyreállítására. A régészeti feltárások és kutatások folyamatosan új információkkal szolgálnak, segítve a szakembereket és a helyi lakosságot abban, hogy jobban megértsék és értékeljék őseik lenyűgöző örökségét. Látogatóként a Márquesas-szigetek lenyűgöző megalitikus alkotásai felejthetetlen élményt nyújtanak. Bepillantást engedve egy letűnt, de mégis jelenlévő kultúra szívébe. Értelmezés. Megint abba az ellentmondásba kerültünk, hogy a megalitikus építményeket a helyi polinéz lakosok építményeinek nézzük, pedig ők csak beköltöztek és hasznosítódtak. A polinézeknek fogalmuk sincsen, hogyan épültek ezek a megöstruktúrák. Megismételni az építkezést nem tudják, de még csak rekonstruálni se tudják a műveleteket. Azért, mert fogalmuk sincsen róla. Nem ők építették. Sajnos a mai tudomány se érti és nem is tudja rekonstruálni az építményeket és az építkezési folyamatokat. Ezért rejtélyesek ezek az építmények. Márquesas-szigetek építményei mennyiségben betegszenek, vagy felül is múlják a Húsvét-sziget építményeit. Az építők valószínűsíthetően a hosszú fejűek, akik az emberekkel ezeken a szigeteken erős kapcsolatot ápoltak. Ezért is van a szigeteken emberábrázolású szobrokból túlnyomó többségben. A szigetek jelentős része le van zárva, és még a kutatók, régészek se látogathatják. A titkok hemzsegnek a szigeteken. A helyi lakosoknak nagyon sok történetük van. Az egyik hegy mesterségesen van megépítve. Mesélnek föld alatti épületkomplexumokról, városokról. Egy másik hegy oldala meg van faragva, és ahogy ti is látjátok, egy arcot formáz. Ezek az építkezések gigantikusak, a mai ember ekkora léptékben nem tudnak építkezni. A helyi őslakokat meg ne is említsük. Összességében a titkok tárháza a szigetek. És még megemlíteném a petroglifákokat, amik szintén nem látogathatóak. És ki tudja még milyen érdekes leletek lehet ott. És sejtésem szerint itteget rengető felfedezéseket lehetne tenni, ha engednék. Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!